Évai Anikónak a szavait. Ez egy borzasztó nehéz dolog. A fél bank világa Viktornak a torkát akarja elvágni, mert a devizehiteleseken megpróbál lépésről segíteni. Lépésről lépésre segíteni. Erről a mondatról videófelvétel van, éppen a feleségem tudta az Anikót szóra bírni, ők beszélgettek, ott hangzott el. A mi kérdésünk továbbra is az, hogy miért nem állítják le a tilakoltatásokat és a végrehajtásokat, amikor már kimondták, hogy a devizahiteles szerződésnek körül probléma van. Tehát addig, amíg a törvényességi rendet nem állítják helyre, addig miért engedik meg a tilakoltatásokat. A másik az, hogy mi az, ebből az az üzenet van, hogy a bankszektor a miniszterelnököt fenyegeti. Ha a miniszterelnököt fenyegeti a bankszektor, engem is fenyeget. És én nem fenyegethetem meg akkor a bankszektort, egy bankot, hogy betörök egy kirakat üveget, akkor én már terrorista vagyok. Ők kicsodák, akik halálban kergetik az embereket. Igen. Gyilkosok. Ezt azért legyetek szívesek most már hangsúlyozni, és kérjük, hogy tényleg tárgyilagos nyilatkozatokat, cikkeket írjatok a sajtókba, mert az emberekhez nem jut el a valódi hír. Még a mai napig nem ér el elég széles réteget a valódi hír. Csak akkor tudjuk megoldani a problémát, ha ti is velünk vagytok, ha rendőrök is velünk vannak. Mi nem akarunk összeütközni a rendőrökkel, a legveszebben ők itt kerüljük, hát nézzétek meg, a gyerekeink lennének. Ha össze kell ütköznünk, akkor abból probléma van. Nem is kicsit. El akarjuk kerülni, de állítsuk helyre már valójában rendet Magyarországot. Nekem mindegy, hogy ki a miniszterelnök, nekem mindegy, hogy milyen gazdag, mennyi autóval, milyen autóval jár, de törvényes rend legyen a bíróságok. Végezzék a dolgokat, az ügyészségek ne söpörjék le az asztalukról a feljelentéseinket, mert számtalan feljelentést tettünk már az OTP-vel szemben is. Most az OTP tett a Pókalacival szemben feljelentést, egyből letartóztatják terrorizmus vágyával. Ami feljelentést mi elküldünk, az elmegy a fiókba, visszaküldik, hogy nem hozzájuk tartozik. Hát hol élünk mi? Milyen társadalom ez? Demokráciáról beszélünk, vagy miről? Egyszerűen nem értjük. Jó, köszönöm, hogy még jó. Vili, az Anitát szeretnék elérni. Tudsz segíteni ennek?